Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy új hold jóslás. Itt látható ezen a képen az új hold, ami annyit jelent, hogy a nap és a hold találkozik, együtt hatnak. Egy ilyen napon jó, ha visszahúzódunk, meditálunk valami felett. Most ennél az új holdnál arról van szó, hogy rendbe kellene tenni valamit. Ennek az új holdnak van gyógyító hatása is. Vagy jelenti betegségeknél ezt a gyógyító erőt, vagy azt is jelentheti, ha valami betegített téged a múltban, akkor itt rendbe kell tenni a dolgokat. A mai napon Plutó bolygó megáll, és így megállnak az események. Ez arra jó, hogy kipihenjük magunkat, elgondolkozzunk azon, hogyan tovább. Plutó bolygó az a hatalom bolygója, tehát hatalomba kellene venni valamit, uralkodni valami felett, amit rendbe kellene most hozni. Plutó bolygónál gyakran lezárunk valamit, elbúcsúzunk valamitől vagy valakitől. Miről van szó? Ezt megnézzük itt a kártyáknál. Itt ez a torony utalhat egy hivatalos dologra, vagy egy bírósági ügyre. Itt ez a kislány a kezében tartja a 4 levelű lóherét, az azt jelenti, hogy szerencséd lesz ebben az ügyben, és itt megvan a fellépésed. Amitől még elbúcsúzhatsz, ha ez a torony fogva tart téged, mert vannak félelmek, bizonytalanságok, akkor számíthatsz arra, itt lesz egy új kezdet, amit ez a kislány itt szimbolizál, és te állsz itt a középpontban. Hogyan tovább a jövőt? Itt nézzük meg ezeknél a kártyáknál. Itt látható, hogy kezedbe veszed a dolgokat, irányítod az eseményeket. A 2-es szám utal egy párkapcsolatra, te és ő, és tekintetek egy új irányba, vagy amit ez a 2-es szám még jelenthet, egy fontos szerződés. Itt megvan a nap, ez a kisugárzás, ez a fellépés, ez a siker, ezt erősíti ez a mágikus, ez a varázsló, ez a varázslatos kisugárzás, ez a fellépés, és itt látható a hold, ami jelenti a mély érzelmeket, a vágyakat, a reményeket, az álmokat. Tekints ebbe az irányba. Miről álmodozol? Mert itt van a nap, és az azt jelenti, ez látható lesz, tehát megvalósul, és itt van a varázsló, aki ebben segít, hiszen itt siker lesz. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderah!